Furmányt azt mi lejjebb lehet tenni. Biztos, hogy lehet azt is állítani. Lejjebb kell kicsit tenni, aztán nyugodsz. Az ülés az már nem megy lejjebb. Hogy belenő. Toma? Menjél már, majd jövő héten úgy tekeri, mint az őri. Most még egy kicsit leköti a figyelmét a pedálot. Kicsit? De ahogy belejön utána már. Igyekezz abban betonon maradni, mert... Itt is kerek. Azaz, nyomja! Még egy kicsi és föltéped az aszfaltot. Te papa vagy anya motorra, ugye? Ja. Na, ez az. Na. Tudálj, hogy megjöttél. Olyan futni kellett utána. Mondj valamit az Zolinak. Jó volt. Jó volt? Menjél még. Kicsit bővebben. Előre. Nagyon jó volt. Juhi, gyere vissza! Juhi, ne menjél! Ne menjek még onnan. Igen.